Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit a mai videóban, vagy nem más fogunk csinálni, mint ratingelni fogom az összes SKZ zenét egy tier listen, ami durva lesz, mert nézzétek mennyi zenéjük van. Én nem is tudtam, hogy van annyi zenéjük. Uram Isten, van pár, amit nem hallottam, azokat nem fogom úgymond ratingelni, tehát hogy azokat kihagyom. De a nagy részüket hallottam, úgyhogy kezdjünk neki az Entrance-szel. Az melyik? Várja. Entrance. SKZ-től. Jaj, tudom. Oké, jó, rendben. Néha itt tuti bele kell majd hallgassak. Jó, az Entrance az... Fú, nem tudom, nekem... Jó, én benyomom egy B-re. Az egy jó középút. Amúgy elmagyarázom, az S a legjobb, ugye? És az F a legrosszabb. Tehát a B az egy ilyen 3-as, kb. Az ilyen 3-as. Szerintem a Miro az egy olyan zene, ami már annyira klasszikus Stray Kids zene, hogy már nem tudja az ember nem szeretni. Úgyhogy ezt berakom egy S-re, az nagyon imádom. Victory Song az viszont szerintem csak egy A. Mert én jobban szerettem a Boxert. Én személyesen. Az nekem jobban tetszett. Maze of Memories, ne vizéljetek engem, de én azt annyira nem kedveltem, úgyhogy én ezt benyomom egy C-re. A Chronosaurus viszont, az szerintem az volt a első, amit hallottam az albumom. Úgyhogy azt benyomom egy ára, mert az így emlékezetes nekem az albumról. A 19... Melyik a 19? Az, amelyikre gondolok? Igen, aminek volt ez a videója, amire nem... Arra is majd reagálnom kell, mert amúgy tökre menni a izé is, úgyhogy ezt benyomom egy B-re. Mondom B-re. Mixtape 4. A Mixtape 4 az nekem pont az, amelyik mixtape-et én személyesen nem szeretem, ez nem az én mixtape-em, úgyhogy ezt berakom egy F-re, nem azért, mert annyira de fostosan szar, hanem azért, mert én nem kedvelem például. Bucket List. Wait, ez melyik? Bucket List. Bucket List. Ez... Ja, ez Triracs a zene. Ez az, amikre beletekerek ide a igen, az, oké. Ez egy B, ez egy jó kis zene. A Cloud9 az szerintem tudom melyik. Bocsánat, hogy így sokat fogok keresgélni. Mennyit látok abból, amit keresek? Hát nagy részét látok, szóval. Szerintem a Trinacs az igen, ezt jobban szerettem, mint a Bucket Listet, úgyhogy ezt berakom egy A-ra. A Mixtape Spin-off, az csak egy C. Az nekem csak egy C. Bocsánat. A Complaint viszont azt tudom, hogy ez a... Tudtam, hogy ez triracsás, úgyhogy berakom egy A-ra. Na, azt is jobban szerettem, mint a Bucket Listet. A Road Not Taken az viszont nekem csak egy B. Ugyanis nekem a Side Effect... Az egy S. Én nagyon szeretem a Side Effectet, arra is fogok reagálni majd a klipre. Igaz, hogy 6000-szer láttam, de akkor is fogok reagálni. A Dreams az... Várjál, Dream... Oké, azt tudom melyik, és az csak egy B szerintem. A Don't Touch Me viszont az egy C, mert azt annyira nem kedveltem. A TMT az egy erős A. Az egy erős A. Az Intro, az melyik? Van pár, amit tényleg nem ismerek, nem vagyok akkora nagy SKZ fan. Intro. 좋습니다. Ez nem intro, ez nem az intro. Music. Muzic. Ezt nem is találom. Hát akkor megnézzük a TikTokot. Az is ugyanarról van. Ja, ez Triracs a zene! Akkor ezt nem ismerem. Ezt még nem is hallottam.
차게 spotlight 시작과 동시에 하이라이트만에 뭐해 확실도 못 잡고 놓치는 건 박전의 고삐 내가 뜨기 전에 도망가 긴장된 단위의 조만간 싹 다 기준대로 왜 나를 기대 그는 왜 하기 전에 관계 무의미해져 점점 더 Ezt hallottam, de fogyatékos vagyok! De fogyatékos vagyok, mert nem tetszett! Azért! Double Knot az meg emelt az ába, az meg! Ja, amúgy itt tudnám cserélgetni a sorrendet. A side effect tetszett a legjobban közül. A Miro azért. Itt viszont az intrót berakom a Don't Touch Me elé, és a mixtape spin-offot meg a Maze of Memories elé. És így van sorrendben, így. Fordítva látjátok, akkor így. Mindegy. Oké, a TikTok, azt tudom, hogy jobban szeretem, mint az intrót. Nem jobban, mint a Dreams-t. És a Neverending Story, az amelyik nekem a az amelyik ezt Sunmin énekli? Nem, az nem az. De ez valamiben benne volt. Igen! Ezt meg akartam nézni csak ezért. Nem kezdtem el, az a baj. Úgyhogy erre ezt nem ratingelem, ez egy F. Nem azért, mert rossz, hanem azért, mert nem tudom ezt a zenét így még. Oké, Runner's High-ot se tudom, bazd meg. Viszont a Don Quixote, azt tudom. Azt tudom, hogy ez egy B. Nek jó lesz, mert jobban szeretem, mint az intrót erről az albumról. Az Aonsuki, tudom, még kell kimondani, az... csak C. Mert az Astronaut viszont egy A. Az Astronaut az nagyon szép zene. A Carpe Diem, nem tudom, az egy C. Azt annyira nem kedveltem Srirachától. Wow! Wow, az nekem csak egy F. Az nekem csak egy F. Bocsánat. Mert a My Universe az egy B. Az egy erős B. És ezeknél jobb. Nagy részt. A Vigo az egy C. Az egy C. A Wow az egy F. Azt nagyon nem tetszett. Again and again. Stray Kids... What? Volt ilyen? Mecske a Z. Jaj! Igen. Jó volt, ez tetszett. Ezt berakom egy B-re. A Next to You az is egy B, szerintem. Az 1 millió won, az C. Mert jó, a Don't Touch Me-nél jobban tetszett. A Don't Touch Me-nél szerintem jobb. De... még talán az intrónál is jobb. Nagyon sok zenét rakott ki, hogy a Sriracha, azt nézem így most. Úgyhogy nagyon sokáig fog tartani ez a videó. Már mennyi ideje megy? 8 perce. Úgyhogy húzzunk bele. A Stop, az egy A. Azt nagyon szeretem. A Levanter az egy S. Az egy S nekem, mert az a kedvencem a Levanter. Nem összezene közül. De a Booster az egy B. Az nekem nem annyira tetszett az albumról. A Sunshine viszont egy A. A You Can Stay. Az egy C. Bocsánat, az egy C. A Mixtape 5 az egyik legjobb mixtape. Az én szemembe. De így is csak egy A-ba rakom. Mert az egyik legjobb mixtape. A 42 az szerintem a leggyengébb volt az albumról. Hát. A Gun Days az viszont egy B. Az jó. A Double Knot English version-t azt nem szerettem. Annyira. Inkább akkor az egy C, és a Levanter berakom egy B-be, mert a Levanternek az English version annyira nem volt rossz szerintem. Az Alchemist 3, az is Sriracha zene, ugye? Ha jól tudom. Igen, az is Sriracha zene. Ügyes vagyok. Az egy B. Mert a Cyper 1-et én az A-ba rakom, mert az egy jó zene volt tőlük. És a Levanter Japanese version-t a C-be rakom, mert én nekem annyira nem tetszett, mint a English version. Szerintem az English version jobb volt. Szerintem annyi ugye hogy mondjam, tudod, I wanna be myself, I don't care, az a rész ott, ez a fő cucc, az angolul volt, és az a, nem tudom, nekem angolul jobban tetszett, mint japánul. De a Double Knot az viszont jobban tetszett japánul. Mint
a Levanter English version, úgyhogy ezt elé rakom. Amikor a Levanter English version berakom a TikTok elé, a Gun Days berakom a... És az a Gun Days az első. És a Double Notot ide rakom a bucket list elé. IDA, az nekem nem tetszett. Az nekem nagyon nem tetszett, bocsánat. A My Peace Japanese version, az egy A. Az egy nagyon jó. Az egy nagyon szeretem. A Subway Part 2-t azt szerintem még nem hallottam. Ez se. És ez se. És mi van? Most nézzenét nem hallottam, baszki. Az jó volt tőlük, viszont a Dragon Tree az egy C. Nem erős C. Az on-tracket viszont nagyon szeretem, az egy A. A top... az ugye... mihez is volt? Melyik animének volt a zenéje? Elfelejtettem. Mindegy, az egy B. És a Slump is. Mert nekem jobban tetszettek a kóraiak. A Peer Pressure-t se hallottam, az mi van velem ma? A Close viszont egy B. Az jó volt. A Small Things ez egy C. És ezt se hallottam. Szerintem azért, mert még nem is kerestem erre rá. A Streetlight az egy C szerintem. Az annyira nekem nem jött be. És a Top English version az egy erősebb. Az egy kicsivel erősebb. Ezeknél. Ja, amúgy berakom a Next to You elé, mert szerintem a Next to You lesz itt a legizésebb. És ezt az Entrance-hez. Ezt az Entrance-hez a Closed. Domestic Banana. Ez nem... C. Jobb, mint a Small Things, de nem jobb, mint a Dragon Tree. I Hate to Admit, az viszont egy... Maze Memories elé berakom. A Heaven. Most jönk az albumhoz, amivel kezdtem. A Heaven az egy B. Nem az volt az első, amit hallottam, de erősebb B. Egy ide mondjuk, a Double Knot elé. Ez mi? Ez mi? Ja, Go Live? Most a Go Live-ra akar utalni? Hát nincsen, mert akkor az a Go Live. A Go Live az... az nem annyira, mint a Heaven, de az is ott van. A Gazmenu az szerintem már mindenkinek a torkán jön ki, az Easy viszont szerintem egy A. Egy erősebb A. Nem a Victory Song előtt, de a Chronosaurus előtt ott van. A Pacemaker ott van a Cloud9 előtt. Az Airplane viszont nekem csak egy mixtape spin-off előtt van, mert az Another Day-t jobban szerettem. És a Phobia az nekem egy C lentebb. És a Blueprint. Viszont a Blueprintet azt nagyon szerettem az albumon. Azt berakom a Cloud9 mögé, mert a Blueprint ez szerintem egy nagyon szép zene. Azt szoktam hallgatni mindig, hogy egy suliba megyek. És a TA az... az mondjuk nehéz erre. Berakom egy Airplane elé. És az és az IC is egy C nekem itt. Nekem a Triratcha ennek az album nagyon C. A Passion viszont egy B. Az elé. Jaj, a Hello Stranger-es az jó volt. Azt tetszett. Azt berakom a Close elé. Ezeket... Jaj, az Ice Americanot hallottam. Az egy Passion elé. Ezeket viszont nem hallottam még, úgyhogy ezeket berakom ebbe. Bocsánat srácok, ezek van pár zene, amit nem hallottam. Matryoshka az egy B. Mert jobban ezt tűnnel. Tortoise in the... Az mondjuk egy B. Nekem az egy B, bocsánat srácok, én azt egy B-be rakom. És nem annyira erős B-be, de azért ezek a Slumpnál jobb, a Boosternél nem. A Boosternél nem adom meg jobbra. A Backdoor volt a leghallgatottabb zeném Spotify-on 2 éven keresztül. A Beamy az egy Vigo elé, az Annie viszont az szerintem egy A. Az X is egy A. Az Annie elé megy. A Hoodie Season az jó. A Hoodie Season az nagyon jó. Úgyhogy ezt berakom egy A, egy erős A-ba, az Easy elé. Tudom, ez most fura. Cosmic Japanese version-nel hagyjatok békén, az egy F. Ezzel is.
Az All-int viszont nagyon szeretem. Azt is berakom egy A-ba. A Cloud9 elé. A Blueprintet is berakom a Cloud9 elé. Most így nézem. A MyPace-et is. Sőt, a MyPace-t az Easy elé rakom. Sőt, a Cloud9 szerintem lerakom B-be. Most így. Oké, a FEM azt szerintem egy ikonikus zene, úgyhogy az egy S. Az egy S. A One Day az viszont nekem csak egy erős C. A Pace, az nem annyira erős C, viszont a Cyper az egy nem annyira erős B. A Broken Compass az egy F. Az nekem nem tetszett. Az I Got It az viszont egy erősebb B. Az nagyon tetszett nekem valamiért. Nem tudom, így random belehallgattam, azt sem tudom, hogy mit hallgatok, de annyira megtetszett. A Placebo viszont egy F. Mert azt még nem hallottam. Az All in Korean version-nel hagyjatok békén. A Scene Stealers se hallottam. Double Note az most az a Double Note, amire gondolok, nem hiszem, mert azt már beraktam. Ha az a Double Note, amire gondolok, viszont az egy C. A Pace után. A Mischief viszont egy Cardim után. A For You azt még nem hallottam, viszont a Little Star az egy A. Én nekem az nagyon tetszett. Magneon Tap. Magneon Tap. I am. Alien az jó volt, úgyhogy ezt berakom a One Day elé. Mert az nagyon szép zene volt. A Elevator az szerintem ikonikus, viszont az nekem csak egy A legerősebb A. Hey, ez nem a legerősebb? Nem. 'Cause I like you. Ide jó. Going Down az egy C, az egy közép kategória C, az nekem annyira nem jött be. A Beware. Jó, ide rakom C-be. És a Peace viszont berakom B-be, közép B-be, a Bucket List után. Már az jó volt. A Spread My Wings is B, de az inkább alsóbb szint. A Wish You Back viszont egy A. A Double Note után, azt nagyon szerettem. A Yeah, az egy... Sőt, a Yeah, berakom a Cyper után, viszont a Mixtape On Track-et feljebb rakom. I'll Be Your Man. Hát, az egy A. Mert azért a Kingdomban azért nagyon nyomatták a Ghost du. Jaj, a Wolfgang. Tényleg. A Wolfganget nagyon szerettem, úgyhogy ezt berakom. A Victory Song után nem, de a Hoodie Season után berakom. A Glow az egy C, az egy erős C. A School Life viszont egy B. A Peace után. A 419, amit mindig úgy mondtam, hogy 419, bocsánat, hogy most nem angolozok, meg koreaizok, de én ezt mindig így mondtam. És az nekem egy erősebb, bocsánat, de... Na, a Start Life viszont még nem hallottam. Uramisten, mennyi zene van, bazdmeg, mióta megy a videó, 18 perce. Azt a kurva élet. Oké, a Nut, az jó. Mert az I Am Not albumon azt nagyon szerettem. Úgyhogy berakom az Entrance elé. A District 9 az szerintem ikonik. És a Mixtape után, de a Elevator előtt. A Mirror az nekem csak egy erős C, az Aliennél. Az Aliennél. Az Awaken az egy F, egy erős F. Viszont a Rock az egy erős B. A Grow Up. A Grow Up az egy A. Az egy alsó A. A Third Eye viszont egy nagyobb A. Tehát TMT után. És a Mixtape 1 az egy nagyon jó Mixtape, úgyhogy berakjuk a Mixtape 5 után. Mert én azt nagyon szeretem. A Woo. A Nut után. Fiú, a Nut után berakom, mert jobban tetszett. My Pace. Berakom a Japán után. És a Voices viszont az nekem csak egy erős C, bocsánat. Jaj, amúgy a intrót azt lerakom. You Can Stay-t felrakom. Mischief-et is, oké. Question az egy B, ez egy nem annyira erős B. Az Insomnia az egy erős A. A District 9 után nekem személyesen. Az MIA viszont legyőzi a Elevator-t nekem. Bocsánat, a MIA-t nagyon szeretem. Úgy, mint az Awkward Silence-et, ami legyőzi. Legyőzi a Mirót. Legyőzi a Mirót nekem, bocsánat. Igen. A Mixtape 2-t is szerettem, de azt nem annyira. Úgyhogy ezt berakom a Booster után. A Zone az... az egy C nekem.
az if után. A U, az nem volt a kedvenc kezdőm, úgyhogy egy Cloud9 körül, és jött az IMU, az szerintem sokkal jobb, hogy ezt ide rakom. A My Side, az egy Bucket List után, az egy nagyon jó zene volt szerintem, de nem annyira jó, hogy feljebb rakjam. A Hero Soup az nekem egy C, egy nem annyira erős C, a Get Cool viszont egy nagyon erős A, az MIA után, vagy előtt. A NS viszont, az nagyon jó volt a klipje amúgy, ide rakom az IMU elé, a 0325-öt viszont egy F-be rakom, nagyon erősebben, az annyira nem, viszont a Mixtape 3-at jobban szeretem, mint a Mixtape 2-t. Hol van Mixtape 2? Hova raktam a Mixtape 2-t? Hol a Mixtape 2? Hol a Mixtape 2? Várjál, összekavarodok. Ott a Mixtape 4, igen. Oké. Igen. Mixtape 2, ott van. Mixtape 3-at felé rakom. És a Happy-t, az egy Alien után berakom. A mondó vagyok. A Colors, az viszont nekem nem tetszett, bocsánat. Kell magyarázzak? Nem. Oké, az Apple Night. Az egy gyenge cím, nekem az annyira nem tetszett. Ahogy, mint a Drive se, az egy F. A Cheese, az egy A, az nagyon tetszett. A Thunderous szerintem ikonikus. A God's Menu-nél ikonikus. A God's Menu az ikonikusabb szerintem, a Backdoor nekem számomra ikonikusabb, mint a God's Menu. Úgyhogy ezt ide rakom inkább. Így. Sorrendben. Ezt elé. Oké. Domino. A Gone Days után, vagy elé. A Sick, az egy erős C. A The View viszont nekem egy nagyon erős A, mert én azt nagyon szerettem. Sorry, I love you. Az oda megy. A Silent Cry. Az a A. A Secret az nagyon szép lenne. Úgyhogy az ide a Victory Song után. Star Lost az nekem egy erős B. Az egy erős B nekem. A Red Lights az... Hát egy... C. Egy B. I Got It után. A Surfinget nagyon szeretem, úgyhogy ez egy erős A, az MIA után viszont. A Gone Away... az egy B. Egy közép B. A Thunderous Japanese version nem szerettem. A Scars viszont szerettem, az egy B. A Bucket List után, a Bucket Listot viszont feljebb veszem. A Here Always... Annyira szerettem azt a kárdrámat, annyira jó volt, hogy azt muszáj beraktam az esbe, minden elé. Annyira szép zene volt, és amikor meghallottam, miközben nézem, annyira jó volt. A Colt nem szerettem. A Christmas Evil az ikonikus, szerintem úgyis mindjárt a karácsony. A 24 to 25 az még szebb szerintem, úgyhogy azt a mixtape, nem is a mixtape, de a mixtape egyelé akarom inkább. A Winter Force az egy C nekem. A Domino English version az sokáig azt hallgattam inkább, mint a sima Dominót, úgyhogy berakom a Domino mögé. Mögé. Na. A Hey Monster az nekem egy F. Úgy, mint a Scarsnak a Korean versionje is. A Venom az egy B. Nem a kedvencem, a mainéket nagyon szeretem. Az egy A. Nekem. Ugyanis én a Charmert jobban szeretem, az egy S. És ott van a Muddy Water, amit én nagyon-nagyon szeretek, úgyhogy az egy S. Az egy S. A Freeze az egy... Nem, az a Lonely Street most, akkor... Lonely Street az egy nagyon erős B. A Freeze az egy erős A. Az egy erős A. És a Waiting for Us az nekem egy C. Bocsánat. Viszont a Love State ezt nagyon szeretem, úgyhogy ezt berakom a A középbe. És most jön a Maniac-nak a japán verziója, ami szerintem, hogy a japán verzió közül, amit csináltak, az egyik legjobb. Úgyhogy ezt berakom ide. Jó, nem jobb a sima Maniac-nél. A Your Eyes-t az egy C-re rakom, viszont a Circus-t az berakom egy nem annyira erős, mint az A, viszont erősebb, mint a Hellwaiter nekem. A Fairy Tail az még erősebb. Én ezt nagyon szeretem, azt nekem nagyon szép zene. A Venom japán verziót hagyjuk, a Silent Cry japán verziót hagyjuk, a Time Out-ot nagyon szeretem, a Elevator-t viszont előrébb rakom amúgy. Oké.
Ice Cream! A Wish You Back után rakom. Mert az Ice Cream-et nagyon szeretem, az nagyon jó kis dal. Sriracha, la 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 la. Ezt is ide rakom, ezt is nagyon szerettem. A Taste-et még nem hallottam. Nagyon szarul fog hangzni, de meg a Taste-et egyszer nem hallottam. Úgyhogy erre nem tudok mit mondani. Viszont a Can I Stop-ot azt szeretem, az egy erős B. És a Case 143, azt nagyon szeretem. Emlékszem, ott voltam a premiéren, amikor vetítették YouTube-on, és akkor nyomattam, hogy így tudjátok. Ott volt az album régen, csak odaadtam haveromnak, hogy baszolna. A Chill-t azt szeretem, az egy Can't Stop-nál jobb. A Give Me Your TMI, hey, az egy... Hát ez egy ide, egy A-ba. A Circle, hagyjatok. A Superboardot szerettem, az egy közel like you után, oké? Az a... Fú, az melyik, várjál? Elfelejtettem, várjál. Azt Sumin énekli, nem? Feltelme, SKZ, music. Elfelejtettem. Hogy kéne beírni? Extraordinary You-ba volt. Nem. Ez az talán. Na, Here Always, ezt tudom. Szerintem a Close to You az... Úgyhogy ezt berakom egy C-be, mert azt szerintem az. A Case 143 Japanese version az nem rossz, úgyhogy ezt a School Life után rakom. A Fem Korean version az egy B. A Connected egy B erősebb. És a Limbo-t azt nagyon szeretem, úgyhogy ezt egy A-ba rakom, egy erős A-ba. A Doodle-t azt viszont nem annyira szeretem. A Run, úristen, a Run, az egy erős B. Lavantold, bocsánat, én azt egy F-be rakom. A Deep End is, ez csak egy C. Stars and Raindrops, C, bocsánat. Hug Me, B. A The Sound, annyira megörültem, amikor jött az új japán album, mini album. The Sound volt, this is a sound. És annyira megörültem, tökre menőt nézett ki. Főleg a trailer. A trailer az uramisten. És annyira csalódott voltam. Úgyhogy én csak egy C-be rakom. A Dirt viszont jobban szeretem. Dare. Battlegroundot még jobban azt, hogy egy A-ba rakom. A Lost Me azt nem szerettem. Úgy, mint a a Nomad egy C. És a Chill az nem. A Volcano viszont ez egy erős A. Azt nagyon szerettem. Oké. A Snane. Hát ez egy B. Az egy B-ja. És itt vagyunk a mostani albumnál, ami ott van. Látjátok, nem tudom. A Hall of Fame. Az nekem egy középkategória. A Beautiful-t azt nagyon szeretem, az egy S. Az nekem egy S, ezt nagyon szeretem. Sound Korean version nem jobb. Sőt, még szerintem rosszabb. Úgyhogy ez egy F. S-Class, nagyon szeretem. A. Item, hát... az egy C. A Superboat azt nagyon szeretem. Elkezdjük. Az nagyon jó. A Topline, az nagyon szeretitek. Láttam. De én annyira nem, úgyhogy B-be rakom inkább. A DLC-t jobban szeretem, úgyhogy ez egy A, erős A. A Get Lit. Az egyik kedvenc SKZ-zeim lett, annyira, hogy elkezdett vérezni tőle az orrom, miközben néztem. A Collision, az nekem egy C. És ez FNF. Ez egy erős A. És kész vagyunk! Micsoda? Nem tudom. Jaj, shit. Ne. Shit. Ja, oké. Kész vagyunk! Megcsináltuk. Így jobban látjátok szerintem. Úgyhogy itt van az összes, amit kiraktam. El is szévelem. Downloadolom. Download. Thank you. Oké. Úgyhogy köszönöm szépen srácok, hogy megnéztétek ezt a mai videót. És írjátok meg, hogy ti miben egyeztek meg és miben nem. Hogyha... Ja, egyeztek meg sok dologban, szerintem tuti sok dologban nem fogtok. Úgyhogy köszönöm szépen srácok, hogy itt voltatok ezen a mai videón. Iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot a következő székézes tartalmakért, és hamarosan itt az új album, amire tuti minden nap fel fog rakni minimum egy reakció videót. Úgyhogy köszönöm szépen srácok, hogy itt voltatok, legközelebb találkozunk, addig is, sziasztok!